Ennek az egésznek az a lényege, elmondom neked, te most így, hogy megkérdezted, hogy meg kell inni a sört. Nem egyszerű, bonyolalmas a dolog. Szintén a mostra fogunk inni, vagy valaki a pizzára. Na! 3, 2, 1. Most! Figyeld a török Sanyit, figyeld a török Sanyit! Hopp! Hopp! Hopp az Andi, ugye? Jól láttam? Közönség, jól láttuk, hogy a csaj lett a harmadik? Csaj, ja. Szandik a Szombat igazából tegnap óta iszik, így elnézzük neki, de legalább lett egy olasz söröd, nem egy potyolino. Egészségedre, Szandik a Szombat. Na!